Üdvözlöm Önöket! Közeledik a húsvét, lassan kezdetét veszi az ünnepi készülődés, tojásfestés, verstanulás, sütés, főzés. És ha tanácstalan vagy egy kis ötletet szeretne ellesni a tojásfestéssel kapcsolatban, akkor maradjon velünk, mert az e-heti programajánlóból megtudhatja, hogy hol, mikor és milyen programokon találkozhat a húsvéti praktikákkal. Kárpátalja nincs egyedül, ismerős arcok jótékonysági koncertet tartanak Balatongyörökön. Minden, ami mandula. 5. akkali bor napja mandula virágzáskor. Mandulás ételek kóstolója, marcipán minden mennyiségben, és sok szeretettel várják a boros gazdák a nyitott pincék napján a látogatókat. Gyenes Diás borának ünnepélyes avatására várnak minden kedves érdeklődőt gyümölcsoltó boldogasszony ünnepén. Csajkovszky est Szavária szimfonikus zenekar előadásában a Balaton Színházban. A húsvéti nyuszi már ugrásra készenül a fűben, idén tavasszal is megrendezésre kerül húsvéti készülődés program Gyenes Diáson. Figyelem, nevetőizmokat bemelegíteni, a Duma Színház nagyágyúja Bödöcs Tibor önálló estjét láthatják Siófokon. Városi megemlékezést tartanak II. Rákóczi Ferencről Keszthelyen. Húsvéti népszokások és a múzeum hímes tojás gyűjteményének megismerése, ünnepi dekorációk készítése a Balatoni Múzeumban. Ha egy kis változatosságot szeretne, vagy ha unja piros, kék, zöld színű tojásokat, akkor önt is várják a tojáskiállításra, ahol különböző technikákkal készült hímes tojásokkal találkozhatnak. Viva la musica, komoly zenélyest Hévízen! Sok szeretettel várnak kicsiket és nagyokat tojáskereső húsvéti játszóházba, ahol különböző ünnepi dekorációkat készíthetnek, és hogy még vidámabban teljen a szombat délután, egy közös játékra hívják a gyerekeket. Megnyitja kapuit Bognár László szobrászművész kiállítása válogatás címmel. Filmvetítés Veszprémben, az utolsó hegycsúcs alkotóinak újabb filmje, a Mária földjén, a Filmklubban. Emberek milliói állítják, hogy beszélgetnek Jézus Krisztussal, akit testvérüknek, barátjuknak neveznek, és Szűz Máriával, akit anyának hívnak. Hiszik, hogy mindannyian Isten gyermekei vagyunk, akit ezért atyának szólítanak. A filmben az ördög ügyvédje új küldetést kap, fel kell keresnie azokat, akik még hiszik, hogy az égi receptek igenis működnek. Milyen itt a tér címmel, irodalmi és színházi programok gyermek- és ifjúsági korosztály számára Veszprémben. Jazzklub a Kis Sziesztában, most pénteken Balatonbogláron. Operett gálaest az Operett Színház művészeivel, Nádasi Veronikával és Magócs Ottóval Balatonlellén. A hét turisztikai ajánlata a csodabogyós barlang Balaton-Edericsen. A 393 méteres tengerszint feletti magasságban a Balaton felvidéki nemzeti park fokozottan védett területén nyíló barlang a bejárat mellett is látható, szúros csodabogyó nevű örökzöld cserjéről kapta nevét, amelynek itt találjuk északi elterjedési határát. A barlang jelenleg ismert járatainak hossza összesen immár 6 km, mélysége 136 méter, egyes az itt ismertett túrák által is érintett szakaszokon, Függőkert, Meseország, dunántúli viszonylatban igen sok és változatos képződményt találunk. Óriási, látványos hasadékai, mint egy természetes geológiai szelvényként mutatják be a barlangot magába foglaló felső triász, Edericsi mészkő formáció rétegeit.
Méreteiből, látványos formakincséből és viszonylag könnyen járható jellegéből adódóan kiválóan alkalmas a tanbarlang szerepre, azaz a barlangjárás, barlangkutatás technikájának, gyakorlatának elsajátítására, valamint a tektonikus folyamatok és a különböző képződmények bemutatására. A hétvégén egy izgalmas akciófilmet láthatnak Martin Sheen főszereplésével. A történet egy vállalkozóról szól, aki Németország mindkét oldalán dolgozik, és halálosan beleszeret a keleti oldalon élő nőbe. A férfi elintézi, hogy lánya szerelmével és egy barátjával eljussanak Lengyelországba, ahol számításai szerint hamis papírokat ad át, hogy átköltözhessenek Nyugat-Németországba. A szállított időközben elkapják, így a menekülőknek újabb tervet kell kieszelniük. Ha ön is kíváncsi erre a tervre, akkor tartson velünk szombat és vasárnap este, ugyanis kiderül az Ítélet Berlinben című filmünkből. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottak, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra!